És akkor a hozzávalók. Szeretett kenyér. Itt vagyunk a vonattal. Megyünk Shanghaiba, szevasztok. Mini butter. A hostelből aranyáron. És 3 Tesco gazdaságos, 3x3 szelet sunková. Nyálni. Na mesélj, milyen? Tragédia. Finoman a szeleteket leválasztjuk a vákuumcsomagolásról először. Ügyelve. Külön figyelünk a helyes fejtartásra. Ugye, itt a harmadikon. És egyéb? Elrendezgetem itt a szájrét. No, azért hozzátenném, hogy más emeleteken se jobb a helyzet. A szeleteket megpróbáljuk úgy kivenni, hogy minél kevesebbet morzsázunk, mert a jól megszokott lesöpröm az ágyamról mozdulattal, így 4 másik ember nyakába zúdítom a morzsáimat. Istenítsük, hogy légfogni lefújja az agyamat. Igen. Ni hao. Nincsenek kevesen. A vákuumfólia kirágására segédemet Megyeszi Bálintot szeretnék megkérni. Mégiscsak az ő fogazata nem mindennapi. Köszönöm, Bálint. A kérdés, ez hova tehetni, ide a konyhaszigetre, vagy hova? Na most folytatom a vajazást. Közben elindultunk honnan, nem? Tehát egy picit nehezítették a programot, enyhe imbolygással fűszerezték az amúgy is igen jó tartásomat. Szíveri Zsuzsa gyógytornászomnak üzenném, hogy ez nyilván nagyon jót tesz a helyes tartásomnak, tehát nem csak a gerincem görbül, hanem a fejemet is leszegem. Közben húzom a hasam, feszítem a farizmokat, megkentem egy szelet kenyeret. Hoppá! A kirágott vákuumfóliát jobban kirágom. És az egy szelet sonkát kiveszem, és ráhelyezem. Na most, ugye merül fel a kérdés, hogy egy szendvics, ez egy dupla, ha jó Isten tudja, hát én ezt most megeszem. Jó étvágyat kívánok! Ott egy másik vonat, itt nem megy el. Ki tudja milyen hosszú, úgyhogy nem várjuk meg.